Sok szeretettel köszöntünk minden kedves testvérünket, most is az Urat keressük, és az ő igéjét. Talán már két alkalommal is olvastuk, ugye, Péter apostol első levelét, a mostani alkalommal pedig tovább maradunk az első résznél, és a 18. verstől a 25. versig fogom felolvasni a következőket. Így haladunk előre, majd így egyszerre nem minden verset olvasok fel. Tudván, hogy nem veszendő dolgokon ezüstön vagy aranyon váltattatok meg atyáitoktól örökölt hiába való életetekből, hanem drága véren, a hibátlan és szeplőtlen báránynak, Krisztusnak a vérén. Ő ugyan a világ teremtés előtt kiválasztatott, de az idők végén jelent meg ti érettetek. Most elég lesz ez a néhány mondat, és akkor ebből indulunk ki. Jézus Krisztusról a Biblia ezt írja, és a Szentlélek is erről tanúskodik, hogy Jézus Krisztus az Isten fia, Jézus Krisztus a megígért Messiás, Jézus Krisztus a megváltó. És itt Péter apostol a Krisztus megváltói szolgálatáról, munkájáról írja, hogy nem veszendő dolgon, ezüstön, aranyon váltott meg minket az atyáktól örökölt hiába való életmódtól. Ezt a megváltás fogalmát is szeretnénk most veletek tisztázni. A Bibliában szerepel ilyen, hogy váltság, megváltás. És amikor hát hajdan használták ezt a szót, a megváltás szót, ma már nem is igen értik az emberek, hogy mi ez. A megváltás fogalma azt jelenti, hogy régen, ha valaki eladósodott, nagyon mély szegénységre jutott, hogy már nem tudta magát fenntartani sem a családját, akkor rabszolgaként megvásárolták. Rabszolga sorsra jutott, de ha volt tehetős rokona, akkor a tehetős rokon, ha jó indulatú volt, és szerette a sógorát, vagy ezt az illetőt, aki rabszolgasorban volt, akkor elment a rabszolgatartóhoz, és kifizette. Ez volt a váltságdíj. Tehát ezüsttel, vagy arannyal fizettek. És itt Péter apostol éppen ezért használja ezt a kifejezést, hogy Jézus minket, embereket, akik a bűn rabszolgaságába kerültünk, akik teljesen eladósodtunk, akik a sátánnak a kötelékei között vergődtünk, hogy Jézus Krisztus nem pénzen váltott meg bennünket, hanem az ő drága vérével, a drága vérével, a hibátlan, szeplőtlen vérrel fizetett. És ez az áldozat, amit Jézus Krisztus a Golgotán bemutatott, ez a váltságdíj nem csupán kiengesztelő volt, hanem szabadító jellege is volt. Tehát két kulcs fogalmat jegyezzünk meg
a Péter levelében, meg a páli tanításokban, meg a Bibliában, hogy a Biblia beszél, tehát egyrészt az engesztelésről, Isten jogos haragjának a kiengeszteléséről, és beszél a váltságról. Tehát nem csak a bűnből szabadít ki minket Jézus Krisztus, hanem megváltott minket a bűn következményeitől is. Mégpedig a pusztulástól, a haláltól, az ítélettől. Tehát Jézus Krisztus váltságul odaadta az emberért az életét. Nem tudom, Ági, itt van-e valami megérdezni valója? Már itt a, rögtön az elején a 18. vers nagyon elgondolkoztatott, bár elég részletesen kifejtetted, hogy a hívő embernek van egy bizonyossága, hogy lelki értelemben, mentálisan is bizonyos abban, hogy nem valami veszendő dolgot váltatott meg az atyáitól örökölt hiába való életmódtól, hanem hibátlan, szeplőtlen báránynak, a Krisztusnak a vérén. Amin itt elgondolkoztam, az, hogy ebben a korban nagyon sok hiába valóságot örököltek a zsidó emberek, a család eladósodott, rabszolgaként bántak velük, ugye egyrészt volt a római elnyomás, a bárkire rátehették a teljes fegyver nemet, és egy kilométerre, egy mérföldre el kellett vinni, és nagyon-nagyon ostorozták, bántalmazták őket, és egy ilyen örökölt, hiába való élet volt a szolgasors, hiszen egész Izrael szolgasorsban élt, és akaratlanul egyiptomi szolgasorsra gondoltam, hogy ott is hiába születtek meg a gyönyörű fiú gyerekek, hiába voltak egészségesek, szolgaságra születtek, rabszolgaságra. Kényük, kedvük szerint tehettek velük a rabszolgatartóik. Ott is ostorozták őket, dolgoztatták őket, hatalmas nagy munkákat kellett elvégezniük kicsi kenyéren. Bizony ez egy nagyon nyomorúságos életmód volt, és aki a szolgasorsot örökölte az atyáitól, annak a számára nem is volt lehetőség arra, hogy valaki kiváltsa, hiszen a rokonok is szolgasorsban éltek, és akkor egyszer csak az örökkévaló mennyei atya küldi Mózest, és felruházza mennyei erővel, hatalommal, hogy kihozza Izrael népét a szolgasorsból, Egyiptomtól, hogy megszabadítsa a fáraó hatalmától, aki Izraelnek a halálát akarta, hiszen a zsidó fiúkat nem is engedték, hogy megszülessenek. A bábáknak ez ki volt adva. Nagyon komolyan el kell gondolkoznunk, hogy mik azok a hiába való dolgok az életünkbe, az életvitelünkbe, az életmódunkba, amiben már éltek a nagyapáink, dédapáink, és hogy ettől az örökségtől, ami negatív örökség, meg lehet szabadulni, és aki megszabadít bennünket, az a bárány Jézus Krisztus. És még ezen is gondolkoztam, hogy ugye fel kellett ajánlani a rabszolgatartónak a váltságdíjat. És ha valaki egy gyönyörű, szép, hibátlan, szeplőtlen jószágot mutatott, akkor lehet, hogy azért adta a nagyon kihasznált rabszolgát, hogy mennyire fontos volt, hogy a legjobb legyen ez a hibátlan, szeplőtlen bárány, mégpedig azért,
hogy a gonosz ne tudja soha többé a hatalma alá venni azokat, akiket kiszabadított a bárány. Tehát drága véren, és itt igazán ez a hangsúlyos, hogy hibátlan és szeplőtlen. Ugye úgy kellett az áldozati állatokat is vinni az oltárhoz, akár a bűnél való áldozati állatot, akár a hála áldozati állatot, hogy az hibátlan, szeplőtlen legyen. És ugye hímnek is kellett lenni, és aki szerette Istent, aki tisztelte az örökkévalót, az a legjavából a legjobbat vitte és választotta. De az ember sosem tud olyat választani, ami teljesen hibátlan és szeplőtlen. De egy valaki volt, aki hibátlan és szeplőtlen volt, ez pedig Isten fia, Jézus Krisztus. És ami nagyon csodálatos, hogy az életvitelből szabadítja meg a Krisztus áldozata az embert, hogy itt nem csak egy kis bocsánatról van szó, nem csak, hogy megkönnyebbülésről. Ugye vannak bizonyos vallásos gyakorlatok, amikor hát elmennek és megvallják a bűneiket, meggyónják, és aztán mondják, hogy hát egy hónap múlva majd megint jövök, lesz szíves atyám ugyanezeket. Szóval, hogy ez egy nagyon fontos dolog, hogy az Úr új élet lehetőségét adta az embernek az ő váltságával. Ha behívom Jézust az életembe, ha elfogadom az ő golgotai áldozatát, ha odaszánom magamat Krisztusnak, ha az ő vére oltalma alá helyezem az életemet, akkor ő újjá szül, új életet ad, új életvitelem lesz, amely ő hozzá hasonlít, békés, szeretetteljes, amely nem szétdobál, hanem egyesít, összetereli az ő népét, és hogy amitől megszabadít az Úr bennünket, az a nem csupán a bűnbocsánat után kell, hogy vágyjon az ember. Természetesen sok bűne van az embernek, és igényli az Úrtól a bűnbocsánatot, de a kárhozatból ment meg az Úr, és a kárhozatos életviteltől. Itt a földi életben is sok ember élete olyan pokolivá válik, és szüksége lenne arra, hogy Jézus kiváltsa ebből a pokoli életvitelből, amiben belesodródott, amiben mások belevitték, amiben a bűnei viszik bele az embert. És mindenképpen csodálatos dolog, ha az ember a megváltásra gondol, hiszen Isten testet öltött Jézus Krisztusban, az ő fiában. Tehát az örökkévaló Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek egy. Egy Isten. És Isten nem tudott tökéletesebbet adni, mint hogy testet öltsön a fiába, Jézus Krisztusba az emberért. És ez olyan tökéletes volt, és egyszeri áldozat volt, amely az ember teljes életét megváltotta a kárhozatból, kiszabadította a bűn fogságából, és csodálatos dolog, ugye, hogy harmadnapra föltámadt Krisztus, nem tarthatta a halál fogva, és akiket Krisztus megváltott, azoké a föltámadás. Ez egy csodálatos nagy titok, aminek az öröme már itt a földön átjárhat és betölthet, hogy tudom, hogy kinek hittem, és kinek a kezébe tettem le az életem, mert az meg fogja őrizni a Krisztus napjáig, az ő visszajöveteléig, az ő országába bevisz. Csodálatos. Még szeretnék újra visszatérni a Jézus Krisztus megváltói munkájára, tehát
az Úr a Golgotai kereszten a bűngyűlölő Istent engesztelte ki az áldozatával. Ez az a dolgok egyik oldal, a másik oldal, ami nagyon szorosan ide tartozik, ez a váltság. Ezzel kapcsolatban két igét szeretnék felolvasni. Az egyik a Róma 3. rész 25. verse. Ez az engesztelés gondolatát hangsúlyozza, mert az Isten őt rendelte engesztelő áldozatul azoknak, akik az ő vérében hisznek, hogy igazságát megmutassa. Isten ugyanis az előbb elkövetett bűnöket elnézte, azaz, hogy megbocsátotta. Tehát kegyelemből van ez. Milyen hatalmas dolog, hogy őt Isten rendelte engesztelő áldozatul, értünk, és hogy nekünk hinnünk kell a Krisztus vérének erejében. Van ilyen régének, hogy van erő, van, csodás erő van, Jézusunk vérében van, csodás erő van. Hát nem tudunk énekelni, nem tudjuk most bemutatni nektek, de nagyon komoly mondani való ének. A másik fogalom a váltság, az 1 Korintus 6:20-ban is előfordul, mert áron vétettetek meg, dicsőítsétek tehát Istent testetekben. Tehát az Úr a testünkért is meghalt, nem csak a lelkünkért, az egész emberért meghalt az Úr. És ez a két dolog, az engesztelés és a váltság, hogy az ellenünk szóló adóslevél odaszegeztetett a Golgotai keresztre, írja Pál apostol a Kolosséban élő hívő gyülekezeteknek, és hogy ez egy nagy dolog. Tehát Krisztus vérének említése mutatja, hogy a megváltás és Krisztus engesztelő halála szorosan egymáshoz tartozik. Ugyanis azért hangsúlyozom ezt, mert a napjainkban a megváltással kapcsolatban, az engeszteléssel kapcsolatban furcsa tanítások is hangzanak el. Mi ne térjünk el a bibliai igazságától. Krisztus értem, helyettem, miattam halt meg a Golgotán. Ő az engesztelő, és ő a megváltó. Itt még az engeszteléssel kapcsolatban az is eszembe jutott, ahogy itt olvassuk az igét a Róma beliekhez írt levélben, hogy igazságát megmutassa azoknak, akik hisznek az ő vérébe. Isten igazságos Isten, és az Úr bűnt el nem szenvedhet. Ünneplést és bűnt együtt az Úr el nem szenvedhet, és az ő igazságos lénye mutatta meg az embernek, hogy bár ő igazságos, és a bűn miatt az ember ítéletet és kárhozatot érdemel, de ő odaadta az ő fiát, Jézus Krisztust, és értünk hullott a vére. Az ő igazságosságát megmutatta Isten az ő szeretetébe, hogy úgy szerette Isten a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisz benne az ő golgotai áldozatába, hogy ez ne vesszen el, hanem örök élete legyen. Isten igazságos szeretete a kegyelem. Isten igazságos szeretete az irgalom, és a golgotai keresztben, a kereszten meghalt Jézus Krisztusban láthatóvá lett Isten irgalma, igazságos irgalma, hogy helyettem meghalt. Igazságos szeretete,
hogy miattam adta az életét. Nagyon csodálatos ez, és úgy gondolom, hogy az ember szívét hálára és egy olyan ragaszkodás szeretetre indítja, ami Krisztushoz ragaszkodik, hiszen a mennyei Atya Krisztusban lehet a miénk. A 20. versben továbbra is Jézus Krisztusra utal az apostolnak ez a mondata. Ő, mármint Jézus Krisztus, ugyan a világ teremtése előtt kiválasztatott, de az idők végén jelent meg ti érettetek. A kereszténység nem mindenben ért egyet a kiválasztatás kérdésével, de itt látjuk, hogy az apostol említi, írja, hogy a világ teremtése előtt már Jézus Krisztus kiválasztatott, és az idők végén megjelent, azaz, hogy amikor eljött az idők teljessége, a Biblia használ ilyen kifejezést, akkor megjelent. Ezt a kiválasztatást így tudnám szemléltetni a bibliai gondolkodásnak megfelelően, hogy például amikor Izrael készült kivonulni Egyiptomból, akkor egy pászka vacsorát készítettek az Úr rendelése szerint, és a nép, Isten népe a mai napig is ünnepli a szabadulásnak ezt az ünnepét. A pászka vacsorának az előzménye az szokott lenni, vagy az volt Mózes idejében, hogy a pászka bárányt először kiválasztották. Megnézték, hogy nem sántít, nem vak, nem süket. Megmosták, megtisztították. Ott a Jeruzsálemi templom környén is volt egy hely, ahol az áldozati bárányokat megtisztították, ellenőrizték. Istennek nem lehet vakot, sántát adni. Ugye Malakiás is ír erről, igen, hogy Istennek jó az a vak, döglődő birka is az oltára, úgy is elégetik. Istennek nem jó akármilyen szolgálat, akármilyen keresztény élet. Istennek nem jó. És azért nem jó, mert Isten a tökéletest adta. Igen. Mert ő a hibátlant adta, és hogy ő alkalmassá tesz bennünket arra, hogy mi is a legjavát adjuk. Igen. Tehát kiválasztották először a pászka bárányt, hibátlannak kellett lennie, azután elkülönítették, egy bizonyos ideig el volt különítve, és amikor eljött az ideje, akkor az oltárra tették. Hát így történt ez Jézus Krisztussal, akit az Atya a világ teremtése előtt kiválasztott, és valóban az oltáron vitte véghez az engesztelést és a megváltást. Tehát Krisztus öröktől fogva arra volt kiválasztva, hogy Isten báránya legyen. Krisztus öröktől fogva arra volt kiválasztva, hogy Isten báránya legyen. És értünk, halt meg, és akik szentül akarnak élni, azok ebben a bizonyosságban éljenek, hogy Jézus Krisztus, akiben hisznek, hogy az, mint áldozat, kiválasztatott a teremtés előtt. Aztán tovább megyünk még, talán nem is kellene belefognunk a magyarázatba, de még a 21. versre kitérek. Aki
által hisztek Istenben, aki feltámasztotta őt a halottak közül, és dicsőséget adott neki, hogy hitetek Istenben vetett reménység is legyen. Tehát ő általa hisztek Istenben. Tehát az, hogy Istenkém, Istenkém, ez nem jelenti azt, hogy te neked komoly hited van. Jézus Krisztus által hiszünk. Maga az Úr mondta, hogy én vagyok az út, az igazság és az élet, és senki sem mehet az Atyához, hanem vagy csak is én általam. Tehát Jézus által hinni, aki megmunkálta az én rögös, kemény szívemet, kavicsokkal, kövekkel tele szívemet, aki megmunkálta és alkalmassá tette a befogadásra. Igen, ha van nekem megváltóm, akkor van hitem is. És itt a reménység szót említi az apostol, amint olvastam is, hogy hitetek Istenbe vetett reménység is legyen. Ez a reménység reménykedik a szabadításban, reménykedik a megigazulásban, reménykedik a feltámadásban, reménykedik az örök életben, reménykedik abban, hogy meglátja Istent, és hogy meglátja Isten dicsőségét. És hogy ennek a reménységnek van töltetése, ez pedig a hit. Hit nélkül nincs igazi reménység. Akarja az Úr, hogy újjászülessünk élő reménységre, és ne a test szerinti életet akarjuk élni, hanem a Krisztusban való életet.